Azt a racionális gondolkozásmódot hozzuk vissza a kormányba, amellyel segítettük 2,5 évig a két koalíciós partnerünket 2020 után. Akkor, amikor a józanész programját megfogalmaztuk, akkor ilyen döntésekre gondoltunk, hogy a pénzügyminisztériumban számítson a kiszámíthatóság, számítson a fenntarthatóság, számítson a megbízhatóság, olyan pénzügyminisztériumra van szükség, olyan Romániára van szükség, akiben megbízhatnak a partnerei, az uniós partnerek, akiben megbízhatnak, mint állam, az állampolgárok és a vállalkozók. Egy olyan Romániára, amely karcsúbb államot és jobb állami szolgáltatásokat jelent, ahol az állampolgárokat szolgáljuk ki. A legfontosabb az, hogy előkészítsük a 2025-ös költségvetést. Az a legfontosabb, hogy egy olyan költségvetést rakjunk össze és fogadtassunk el a parlamenttel, amely biztosítja, hogy azok az összegek, amelyek kifizetésre kerültek 2024